Az egész ország és az egész média arról beszél most az országban, hogy mit mondott Tóth Tamás, és sajnos ez csak az érem egyik oldala. Az érem másik oldalán gyerekek, édesanyák, idősek, fogyatékkal élők halnak meg nap, mint nap. Minden héten meghal egy gyerek, minden héten meghal egy édesanyja, minden második héten egy gyerek, és a jogvédők szerint a látencia miatt ez a tendencia akár 10-szeres is lehet. Csak az elmúlt 2 évben 50 000 fővel csökkent a magyar lakosság lélekszáma. Ez így folytatódik, és a tendencia növekedik. Nagyon rövid időn belül ebben a Kárpát-medencében magyar embernek hírmondója sem marad. Ezért nagyon fontos lenne, sokkal fejlettebb demokráciában is úgy oldják meg ezt a kérdést, itt van mellettem egy olasz barátnőm is, és tanúsíthatja, napirenden foglalkoznak a családon belüli erőszakkal, az erőszakot meg kell állítani. Novemberben a parlamentben folyt a tanácskozás, hogy kiállítja meg az erőszakot. Már ott azon ritka pillanatok egyike volt, amikor valamennyi parlamenti párt részt vett ezen a tanácskozáson, és szinte valamennyi felszólaló elmondta, hogy hiába hozunk újabb és újabb törvényeket, hogyha a meglévőket, eddig meglévő törvényeket maguk a hatóságok sem tartják be. A 32/2007-es ORFK rendelkezés 10 oldalon keresztül írja le, hogy a rendőrségnek mit kellene azonnal megtenni egy családon belül erőszak esetén. Azóta ez a törvény 37/2009-es számon megújult, le van írva több oldalon keresztül, és ezt a hatóságok rendszeresen elmulasztják. A hatóságok semmittevésre, a szörnyű korrupció, a káosz ebben az országban azt jelenti, hogy gyerekek, édesanyák, idősek, fogyatékkal élők halnak meg nap mint nap, és erről sajnos az érem másik oldaláról a híradások valamiért nem szólnak, ami egészen egyszerűen kétségbeejtő. 50 000 fővel kevesebbet csak az elmúlt 2 évben a magyar lakosság lélekszáma, mintha legalábbis háborúdulna. Ha ez így folytatódik tovább, nagyon rövid időn belül hírmondója sem lesz magyar embernek a Kárpát-medencében.